Köszöntöm a kedves nézőket, a Kávéházi Randevút látják, a vendégem pedig nem más, mint Zsalakóné dr. Studer Krisztina, a Bonyhádi Járási Hivatal első embere. Nagy szeretettel köszöntelek, és nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat erre a beszélgetésre. Isten hozott itt Szekszárdon. Én is hálásan köszönöm a meghívást nektek, köszönöm szépen, hogy itt lehetek. Ugye itt az interjú előtt beszélgettünk arról, hogy miért gondoltam rád. Ugye a műsornak a célja, hogy olyan érdekes, ismert vagy kevésbé ismert emberekkel beszélgetünk, akikben mindig van valami több annál, mint amit csinálnak, vagy ha egyenlőségjelet teszünk a között, amit csinálnak, akkor ugye arról, ami a munkájuk, arról valahogy azonnal ők jutnak eszünkbe, és nekem te is egy ilyen ember vagy. Egyébként a mindig mosolygós Bonyhádi Járási Hivatal vezető, és akkor hát azért gondoltam arra, hogy akkor ki lehetne az én első kávéházi randevús interjú alanyom, ha nem te. Úgyhogy most egy picit megismerünk téged, Zsalakóné dr. Studer Krisztinát közelebbről, aztán megismerünk téged, mint közszolgát, a szolgát azt nem pejoratív értelemben, picit beszélgetünk a munkádról, a hobbidról, aztán lehet, hogy majd kiderül, hogy a munkád a hobbid. Mutatkozz be nekünk egy kicsit, kérlek, honnan indult a te akár szakmai pályafutásod, te honnan kezdted és jutottál a Bonyhádi Járási Hivatal élére? Hát én igazándiból a szívem csücske kis településen, Cikon lakom a családommal, kislányommal és a férjemmel. Ugye itt is jártam általános iskolába, itt élünk, itt éljük mindennapjainkat, és az általános iskolás éveimet követően a Bonyhádi Perczelmor közgazdasági szakközépiskolába folytattam tanulmányaimat, ahol pénzügyi ügyintéző és képesített könyvelő érettségi bizonyítványt szereztem, majd lehetőségem adatott arra, hogy még egy egyéves tanfolyamot elvégezzek itt, ami mérleképes könyvelői tanfolyam volt államháztartási szakon. Igazándiból ez a két képesítés biztosította nekem azt a lehetőséget, hogy jelentkezni tudjak a Cikói Önkormányzathoz gazdasági előadó munkakörbe. Ez 98. októberében volt, és így kerültem köztisztviselőként az önkormányzathoz. Itt kezdtem igazándiból pályafutásomat. Bár szüleim kozmetikusnak szántak, ezt még itt szeretném elmondani, de egy hirtelen fellángoló döntés következtében mégis úgy gondolták, hogy talán próbálja meg inkább a pénzügyi szakterületet, hiszen azt gondolták akkoriban abban az időben, hogy esetleg majd ezekkel a képesítésekkel cégeknél is el tudok helyezkedni, vagy könyvelőirodába akár, vagy egyéb pénzügyi tevékenységet is tudok majd folytatni. A Bonyhádi iskola, ahogy mondtad is, ez közgazdasági szakközépiskola. A közgazdaság az azért még nem teljesen a közigazgatás területe. Jó, a kiegészítő képzés már megvolt, de ott már azért fogalmazódik valami, vagy azért az embert a pénzügyi területen belül a tanulmányai során mondjuk elkezdi érdekelni mondjuk maga a közigazgatás, vagy ilyenkor még csak az ember tanul? Nem igazán. Ilyenkor az ember még csak tanul. Ugye itt leginkább mi pénzügyet és könyvitelt tanultunk. Igazándiból itt még a közigazgatás nagyon nem játszott szerepet az életemben. És akkor a jelentkezésed a Cikói Önkormányzathoz, akkor végül is az is csak a pénzügyi vonal miatt volt. Így van, pontosan. Igen. Ezért tudtam ott elhelyezkedni, mert ezek a képesítések megfelelőek voltak ahhoz, hogy ott középiskolai végzettségem ez megfelelően gazdasági előadóként kinevezzenek engem. Bemész a Cikói Önkormányzathoz. Elkezdesz ott dolgozni pénzügyi előadóként, egy pénzügyi osztályon, egy pénzügyi területen. Ott kezd igazából az ember megismerkedni a közigazgatással, vagy akkor is még csak úgy vagy vele, hogy az iskolában én tanultam a közgazdaságtant, pénzügyi területen dolgozom egy önkormányzatnál, egyelőre még a pénzügyi terület foglalkoztat, vagy hogy van ez? Itt már megismerkedtem a közigazgatással, és hamar tudatosult bennem az is, hogy mivel középiskolai végzettségem volt még csak akkor, ezért nagyon-nagyon kevés bért kerestem, és a képviselő testülethez fordultam azzal a kérelmemmel kapcsolatban, hogy tovább tudjak tanulni, hogy diplomát tudjak szerezni. A képviselő testület támogatott engem abban, hogy megszerezzem először az első diplomámat, a személyügyi szervezőt, és utána engedélyezték, hogy a Pécsi Állami és Jogtudományi Karon jogi tanulmányokat is folytathassam. Így kerültem át a Cikói Önkormányzattól a Bonyhádi Önkormányzathoz 2009-ben, ahol abban a szerencsés helyzetbe kerültem, hogy mivel volt személyügyes végzettségem, ezért az akkor aktuális személyügyi ügyintéző feladatkörbe kerülhettem.
és itt folytattam a munkámat tovább Bonyhádi önkormányzatnál. Azért legyünk őszintén, nagyot mentünk most egy majdnem kozmetikus szakmától. Igen, tehát, igen, merőben távol van. Merőben távol, és még menet közben beesett egy kis jog is. Így van, egy kis jog is, pontosan. És időközben megszületett a kislányom is 2011-ben, Iringó, úgyhogy nem unatkoztam ezekben az években, bevallom őszintén. De mivel 2012-ben sikeresen elvégeztem ugye az 5 éves jogi egyetemet, még ebbe az évbe megérkezett a felkérés számomra, hogy vállaljam el a járási hivatal vezetésével kapcsolatos feladatokat, ami óriási megtiszteltetés volt számomra. És igazándiból azt gondolom, hogy megfelelő útra kerültem és megfelelő munkakörbe tudtam kamatoztatni az addig megszerzett közel 15 éves gyakorlatomat. Tudod, mit mondanak? Azt mondják, hogy az embernek mindig saját magáról a legnehezebb beszélnie. De meglátásod szerint mi lehetett az, amivel te ezt kiérdemelted? Hát én alapvetően szerény, de szorgalmas ember vagyok, és nagyon alázatos. Tehát mindenféle tevékenységemet, munkámat, jogi feladataimat, döntéshozatali dolgaimat, munkaszervezési kérdéseimet, jogalkalmazási feladataimat, mindent alázatosan, a lehető legjobb tudással és megfelelő szorgalommal végzem el. Nem ismerek lehetetlen feladatot. Na akkor erre még visszatérünk, erre nem ismersz lehetetlenre, de ne is térjünk vissza, maradjunk a lehetetlennél. Ha jól számoltam, akkor a Bonyhádi járási hivatalhoz most 25 település tartozik. Így van, pontosan. Köztük ezt ugye a nézőkkel megosztom, kicsi szülőfalunk két is. Bizonyám. Ez most ilyen kvázi ilyen off-topic, tehát 25 település, és ha ott is jól számoltam a kormányhivatalnak a honlapján, akkor 7 darab szakigazgatási osztály, abból 2 nem Bonyhádon van, egy Pakson, egy Szekszárdon, az élelmiszerlánc, meg az élelmiszerbiztonság, de az összes többi az ott van nálatok Bonyhádon. Nálatok is, mint járási hivatal, például humán, szociális, gyermekvédelem. Hát erre szokták azt mondani, hogy köszönöm szépen. Ez azért egy rettenetesen nagy terület, elképesztő nagy terület. Igen, ez egy óriási nagy terület. Csak az egy picit letisztázzuk akkor pontosan, hogy ugye, hogy is épül fel a Bonyhádi járási hivatal, mert ugye hozzánk tartozik a kormányablak, mint osztály, a foglalkoztatási osztály, a hatósági és gyámügyi terület, és igen, a nagyfalat, ez a szerteágazó szakterület, amit említettél, az élelmiszerlánc biztonság és állategészségügyi osztály, azon belül Paksi terület, Szekszárd, Tolna és Bonyhád. Igazándiból ez az én kiemelt feladat körömbe tartozik, ennek a szakterületnek az ellátása, mert a többi szakterületen segítik munkámat osztályvezető kollégák is. Hogyan lehet nekiállni egy ekkora feladatnak? Hogyan lehet azt mondani, hogy igen, ekkora megtiszteltetésért, hogy én leszek a járási hivatal vezetője 2013. január 1-től, úgyhogy évtizedekkel korábban még csak besétáltam a Cikói önkormányzathoz, most mint vezető kezdem meg a 13-as új évet. Hogyan tudod magadnak rendszerezni, hogy mit kell csinálni? Nem is az, hogy mit kell csinálnod, hanem hogyan fogod ezt átlátni, hogy mennyi embernek vagy te a vezető, és mennyi embernek vagy te a vezér, mennyi embernek kell te utasításokat kiadnod. Ez nem csak arról szól, hogy te aláírsz, hanem ez egy tényleges irányítói munka, ez egy hatalmas halmaz, amit rendszerében át kell látni. Igen. Hát nagyon sokszor kutató és tényfeltáró munkát is végzünk, ugye jogalkotást, jogalkalmazást, nagyon sok kellemes és kellemetlen döntést is meg kell hozni, és rengeteg munkaszervezési kérdés kerül napirendre, nap mint nap, de én nagyon igyekszek, és nagyon szeretek mindent átnézni, abszolút nem esik nehezemre, és egyáltalán nem teher átolvasni határozatokat, végzéseket, jogi anyagokat, beszámolókat, adatszolgáltatásokat, vagy bármikor nagyon-nagyon szívesen segítek ügyfeleknek, lakosoknak, állampolgároknak, bármilyen kérdésben forduljanak hozzám. Abszolút nem okoz nehézséget számomra ez a feladatellátás. Lehet, hogy butaságot kérdezek, de van valami, ami olyan speciálisan Bonyhádi járási hivatalos, ugye Bonyhád, igen. A Völcsék, Fővár, van? Van, igen. Az élelmiszerlánc biztonság és az állategészségügy, az merőben speciális, és azt gondolom, hogy egy olyan szerteágazó és olyan nehéz szakterület, ami kihívásokkal küzdik a mindennapokban. Segít neked ellátni a feladatodat, hogy mondjuk pénzügyi területen végeztél, a pénzügynél alap a matematika, hogy mondjuk halmazokban láss, struktúrákban, szerkezetekben, számít ez, segít? A jog az rendben van, ugye persze. A jog az szükséges, de
Nekem minden egyes szakterület nagyon sokat segített ahhoz, hogy itt a járási hivatal vezetői feladatait el tudjam látni, hiszen én rengeteget tanultam az önkormányzatoknál, és nagyon-nagyon szerettem ott dolgozni. Tehát nekem az önkormányzatok is ugyanúgy a szívem csücskei, mint a járási hivatal, hiszen éveken át ott dolgoztam két önkormányzatnál, és a sok tapasztalat, ott tudtam itt kamatoztatni a járási hivatal mindennapi működésében. És véleményed szerint, vagy nem is véleményed, hanem a tapasztalatod szerint, az hogy lehet egy ekkora területen a lehető legkisebbet hibázni? És direkt azért raktam föl így a kérdést, mert nyilván egy ekkora szakterületet nem lehet végigvinni kvázi hiba nélkül. Tehát arra gondolok, hogy de azért itt, ha már a szóba került, hogy majdnem kozmetikus lettél, vagy igen, így szülők agyán így átfutott, itt azért nem lehet kozmetikázni. Igen, a közigazgatás egy rendkívül bonyolult szervezetrendszer. Ugye életünk szinte minden napját áthatja, és bizony komplex gondolkodásmódot is igényel. Tehát ahhoz, hogy a közigazgatás hatékonyan és jól tudjon működni, ahhoz rendkívül szakképzett apparátusra van szükség. És a szakképzett apparátusnak elkötelezettnek kell lenni a közérdek iránt, a közjó szolgálata iránt, magatartásunknak etikusnak kell lenni, tisztességesen és alázatosan kell kiszolgálják az ügyfeleket, és az ügyfelek mindennapos ügyeit megfelelő szakmai tudással kell ellássák. Akkor nem a beszélgetés végén kérdezem meg, hogy számodra mit jelent a közigazgatás, vagy szerinted milyen a jó közszolgálat? Mit jelent az, hogy közszolgálat? Ezeket jelenti a közszolgálat? Ezeket többek között, illetve még azt gondolom, hogy azt is, hogy egy jó vezetőnek megfelelő hivatás tudattal kell rendelkeznie, és olyan szervezeti, közszolgálati szervezeti rendszert kell felépíteni, és olyan szervezeti struktúrát kell kialakítani, amelyben a kollégák szeretnek egy csapatban dolgozni, szeretnek minden nap bejárni a munkába, és megfelelő vezetői példamutatást látják, és őszintén tudunk egymással kommunikálni egy csapatként. Tehát akkor nálatok mondjuk úgy zajlik egy vezető, egy osztályvezető, hogy inkább egy jót kávéztok és átbeszélgetitek a dolgokat. Van ilyen is, igen, van ilyen is, de azért bevallom őszintén, hogy sokszor azért nehéz és kellemetlen döntéseket is meg kell hozni. Én azt gondolom, hogy itt az a fontos és az nagyon-nagyon lényeges elem, hogy ez mindig empatikusan történjen meg a vezető részéről. Akkor most kérdezem meg ezt is. Neked a védjegyed a mosolyod. Igen. Nagyon-nagyon sokat mosolyogsz, elképesztően sokat. Erről beszélgettünk is, amikor szerveztük az interjút, hogy ez volt az egyik, ami miatt úgy gondolom, hogy a mosolygós hivatalvezető, de igen, az úgynevezett nehéz döntések. Igen. Tehát, és nincs belőlük kevés. Nincs belőlük kevés. Nincs, mit jelent az, amikor, hogyha picit apró pénzre váltjuk azt, amiről beszélgetünk, amikor nehéz döntést hozol meg? Nehéz döntést hozunk meg akkor például, amikor sajnos a mi döntéshozatali mechanizmusunk az nem kedvez ugye az ügyfélnek, tehát nem arra számít az ügyfél, nem arra a döntésre számít, amit mi a jogszabályoknak megfelelően meg tudunk neki hozni. Illetve sajnos kellemetlen és nehéz döntéseket kell akkor is meghozni, amikor valamelyik kollégával esetleg problémák adódnak, és vagy át kell csoportosítani a szakterületet, vagy áthelyezni másik területre, vagy pedig el kell köszönni tőle. Tehát ezek bizony nehéz döntések. És ezeket mind-mind meg kell hozni. Mennyire sokszínű ez? Azért ez már egy nézőnek azért kiviláglott, hogy mennyire sokszínű terület ez, de én is, amikor például főállásban dolgoztam a televíziónál, akkor reggel az adóhivatalban forgattunk sajtótájékoztatón, délben valahol máshol, este színház. Neked hogy néz ki egy napod? Bemész reggel? Hát én általában ugye mozgásban vagyok, tehát bemegyek reggel, átnézem ugye az összes e-mailemet, minden e-mailre igyekezek még aznap válaszolni. Munkaértekezleteket folyamatosan tartunk, és kis csoportos, kis vezetői értekezleteket a vezető kollégákkal ahhoz, hogy a kellő iránymutatást ők is lássák, és érezzék azt, hogy szakmai területen sokat foglalkozunk ugye a feladatellátással. És igazándiból hát a munkaszervezési dolgok azok napi szinten jelen vannak. Az adatszolgáltatások elkészítése, beszámoló készítése, tájékoztató anyagok előállítása, ügyfelekkel való foglalkozás, ügyfelek ügyeinek ellátása, irányítása,
hogy hova tudnak tovább lépni ügyeikkel kapcsolatban. Szabad olyat kérdezni, melyik a kedvenc területed? Vagy etikus ilyet kérdezni egy vezetőtől, hogy a... Lehet ilyet kérdezni, de én azt tudom mondani, hogy minden területnek megvan a szépsége és a nehézsége is. És különbséget nem tudok tenni, hiszen minden területtel igyekszem foglalkozni. És akkor még a visszatérve a napi programjaidra gondolom végtelen mennyiségű protokolláris rendezvény, sok program. Sok protokolláris rendezvényen veszünk részt. Én úgy gondolom, hogy ahova engem meghívnak, én ott igyekszek részt venni. Nagyon ritkán fordul elő, hogy valamilyen egyéb elfoglaltság miatt nem tudok részt venni, de nagyon igyekszem ezeken a rendezvényeken is részt venni, protokollárisokon is. És akkor ha véget ér egy napod, akkor még csak a munkanapod ért maximum véget, mindjárt átérünk a családra. Ezt most csak így azért vezettem föl így, mert ugye amikor egyeztettük az interjút, akkor mondtad, hogy a hétfő, szerda, csütörtök az biztos, hogy nem jó így kora este vagy késő délután. Több délutánt meg nem tudsz szabaddá tenni, szóval jó sűrű a program. Nézzük meg egy picit a családi oldalt. Tehát, hogy ugye nyilván van családod, említetted is őket, ezek után még jut idő rájuk? Hát én igyekszem azért a munkát összehangolni a családdal, tehát nagyon igyekszem a szabadidőmet eltölteni velük. Gyakran járunk kirándulni, természetben nagyon sok időt töltünk el, kutyákkal rengeteg időt töltünk és foglalkozunk. Van egy törpetacskónk, aki igazi családtagunk, és rendkívül feltölt minket az a feltétel nélküli szeretet, amit ő ad nekünk minden nap. És hát én ugye, ahogy mondtam, általában mozgásban vagyok, és nagyon szeretek sportolni, tehát rendszeresen járok spinning órákra, imádok korcsolyázni, úgyhogy amikor csak időm van, akkor egy kicsit sporttal is foglalkozok. A sport a hobbid esetleg? Esetleg, igen, mondhatjuk így is. És még milyen hobbid? Hát a hobbim igazándiból az, hogy feltett szándékom, hogy a kislányomat arra az útra tereljem, amit én elgondoltam neki, és én nagyon sokat foglalkozok még ugye a gyermekemmel, ő 7. osztályos most az általános iskolában, és igyekszem őt a jó útra terelni, és nagyon sok időt töltünk el a tanulással is. És akkor továbbtanulási kérdésekkel. Igen, azt akartam, hogy ez valami központi felvételi lesz, meg ilyesmi. Igen, készülgetünk arra is. Igen, igyekszünk. És ő is akarja ezt, amire terelgeted? Direkt nem kérdezem meg, hogy mire terelgeted, mert... Még nem tudja pontosan, hogy mit akar, ahogy ennyi idősen, azt gondolom, hogy talán kevés gyerek tudja, hogy mit szeretne, de a szülőnek az a helyes magatartás, hogyha terelgeti a gyereket bizonyos irányba. Nyilván eljön majd az az idő, amikor ő eldönti, hogy pontosan mit szeretne, de azért a helyes utat és az irányt meg kell neki mutatni, azt gondolom. Hát ő egy rendkívül határozott, talpra esett személyiség, úgyhogy igazándiból bízom benne, és büszke vagyok rá, mert igazi támaszom is egyben, és sokat segít nekem. Legyen ez szó háztartással kapcsolatos feladatokról, vagy főzés, vagy egyéb otthoni. És mondjuk olyanban is támaszod a lányod, a gyereked, mint például mondjuk egy nehéz munkanap után egy jó beszélgetés egy tea mellett? Természetesen, igen. Így van, nagyon sokat beszélgetünk, és igyekszek nem fáradtnak látni az este folyamán már látszani, mert ezt nem nagyon szereti, tehát a gyerekek nehezen tolerálják azt, hogyha a szülők estére már kicsit elfáradnak, tehát ezt is meg kell tanulni, kezelni ezt a dolgot, és egy kicsit... Igen, meg életkori sajátosság, hogy a gyerek nem tudja elfogadni. Persze, vagy milyen persze. Szinten, életkori sajátosság, hogy milyen szinten hogyne, fogadja, hogy fáradt is értik, vagy nem. Igen, hogy... Krisztina, hogyan lehet félretenni a munkát? Hogyan lehet lekapcsolni? Ez engem mindig foglalkoztatott vezetőknél, főleg olyan sokat mosolygó vezetőnél, mint te, hogy meg aki ekkora szakterületen vezető, hogy egy bonyhádi járási hivatalt vezet, hogy hogyan lehet azt mondani, hogy oké, akkor itt most én még elmegyek erre a programra, vagy én még ezt a beszámolót megcsinálom, holnap majd elküldöm, mert ugye egy írott anyagot olyan nehéz elengedni, de most akkor innentől beültem a kocsiba, és én elmentem haza Cikóra, és innentől a magánélet. Ketté tudod ezt venni, vagy egyáltalán ketté lehet ezt így venni? Nem. Nem.
véleményem szerint ezt nem lehet ketté venni. Átmenetileg félre tudom rakni, vagy raktározni az agyamba egy kicsit ezeket a dolgokat, de teljes mértékben az a véleményem, hogy ezt nem lehet félretenni, és sokszor így is érzem, mert én nagyon sokat tudok éjszaka is gondolkodni, és sokszor egyeztetjük és beszéljük másnap a kollégánkkal, hogy este vagy éjszaka mire jutottunk, milyen döntést hoztunk meg a következő feladatokkal kapcsolatban. Tehát nem tudod félretenni. Én legalábbis nem tudom. És ez szerinted probléma? Vagy ez okoz neked bármilyen jellegű problémát akár? Hát bízom benne, hogy nem okoz problémát. Nem érzek még ezzel kapcsolatban problémákat. Nagyon bízom benne, hogy nem okoz. Nem akarok ilyen, vagy nem akartam ilyen tipikusan közhelyes kérdést felrakni, de azt mondják, hogy a közhelyben van a legtöbb igazság. Mik a hosszú távú terveid? Ez már egy gyönyörű szép karrierív, tehát hogy az ember elmegy középiskolába, egy majdnem kozmetika után pénz, közgazdaságtan után még egy ilyen képzés, aztán egy cikói önkormányzat, aztán egy jogi egyetem, aztán a járási hivatalvezetés. Milyen terveid vannak még, vagy milyen álmaid lehetnek még, vagy mire vágyhat még valaki ezek után? Én szeretnék még tanulni. Tehát én azt mondom, hogy lifelong learning. Tehát az élet hosszig tartó tanulás. Csak még egy kicsit várnom kell, tehát talán egy évet, és akkor én még szeretnék még tovább tanulni. Kicsit várnod kell, mert? Azért kell várnom, mert szeretném egyszer a lányomban befejezni ezt az általános iskolát. És értem, akkor... tehát ez nem a szakmai oldalról van, vagy nem valami előire? Nem. És akkor utána még szeretnék tanulni. Még ez a lifelong learning, ez azért érdekes, mert a közigazgatásban ez majdnem azt mondom, hogy kvázi alap. Tehát nálatok mindig van a továbbképzések, igen, vizsgák, és ez jó ugye? Is így. Igen, és ez nagyon jó is így. És még azon túl is lenne valami esetleg, amit tanulnál. Mi az a terület, ami érdekel? Igen, hát nem titok, ugye a jogi szakvizsgámat még szeretném mindenféleképpen letenni. Az kell ahhoz, hogy mondjuk ügyvéd lehess? Igen, azt még mindenféleképpen tervben van. Hát ez ideig nem fér bele az időmbe, bevallom őszintén. Milyen meglepő. Hát akkor nagyon-nagyon szépen köszönjük, és hát nagyon sok sikert kívánunk bármilyen vizsgáthoz és az élethez is. És én még egyszer nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat erre a beszélgetésre. Én is hálásan köszönöm, és igazán jól éreztem magam, úgyhogy köszönöm szépen a lehetőséget. Egyébként látszott rajtad, úgyhogy hála Istennek örülök, hogyha így gondolod. Még egyszer köszönöm szépen Zsalakóné dr. Studer Krisztinának, önöknek pedig kedves nézőink, hogy velünk tartottak. A kávéházi randevút látták, további szép napot kívánunk, jó tévézést, viszontlátásra!